Ha hétvégén pihentél egy nagyot, vagy éppen az őszi szünetben kirándultál egy nagyot, talán a következőt fogod te is érezni. Nagyon sok nő van így, ezt látom az ügyfeleimen, a barátaimon, tapasztalom én magam is. Nagyon jól éreztem magam, kikapcsolódtam, de fizikailag mégsem érzem jól magam. Problémám van a hormonháztartásommal, fáradtnak érzem magam, nem tudom visszakapni a normális napi ritmusomat. Teljesen normális, hogyha 40 pluszos nő vagy. Én magam 43 éves vagyok, és nyakig benne vagyok a perimenopauzába, szóval mindent tudok erről. 40 felett minden megváltozik. Nem csak a progeszteron, az ösztrogén, a tesztoszteron, amire sok nő gondolna. Mellett a vércukorszint, az inzulin, a kortizol, a bélrendszer egészsége, teljes emésztőrendszerünk, és éppen ezért annyira fontos egy egészséges ritmusnak a fenntartása. És emiatt gondolja sok 40 pluszos nő egy vakáció végén, vagy egy jó hétvége után, hogy Istenem, kerüljek már vissza végre a normális ritmusomhoz. Ezek a hormonális változások mindenre hatással vannak. Napi hangulatodra, az energiaszintedre, az alvás minőségedre is. Éppen ezért fogok ebben a témában november 6-án este 7 órától egy előadást tartani, ami ingyenes, csak regisztrációhoz kötött. Ha nincs más dolgot, kommentben kérd a linket, és én küldöm is neked.